Sziasztok, üdvözlök minden kedves YouTube nézőt, a nem kedveseket pedig nem üdvözlöm, és a mai részt azoknak fog szólni, akik már ismerik a Minecraftot, és nem azoknak, akik egyáltalán nem tudnak semmit a Minecraftról, és nekiek, amit én például mondani fogok a Minecraftról, az nevetségesnek fog hangzani, vagy stb. És akkor odaírják, hogy XD, hogy vicces, stb. Na azok ne nézzék meg, ezt a részt nem nekiek szól, akik nem tudják, hogy mi az a Minecraft, hogy kell játszani azt a játékot, stb. No, ez, ahogy látjátok, egy és mi ez a, egy tenger alatti buborék. Nem hiszitek, hogy tenger alatton? Nyomok egy timesetet. 5 millió. Ott van lent. Az. Igen az. Ez itt pedig a Minecraft iskola, ahonnan tanítom azokat az embereket, akik nem tudnak rendesen Minecraftozni. De ez a rész nem csak azoknak szól most, akik egyáltalán nem tudnak Minecraftozni, akik már nagyon jó, akik nagyon jól tudnak Minecraftozni, hanem azoknak is, akik például egy kicsit nem tudják, hogy például hogy kell a potionöket főzni. Mert én is ezt az egészet nemrég tudtam meg, hogy mindegyiket hogy kell. Nem készítettem egyet se elő, most mindjárt megölöm azt a pókot. Ja igen, és akkor pedig lesz még egy golem idéző rész is, mivel hogy nem tudják valakik, hogy a golemeket hogy kell leidézni a Minecraftban. Pedig az a legkönnyebb. Ha ne tőlem kérdezzétek, meg fogom mondani, ott van, nézzétek meg, van róla a tutoriálom. Na, akkor egy rövid vágás, mert nekem is meg kell néznem, még az iPad-emen, hogy ezeket hogy kell csinálni. Hát emberek, amennyi sok mindent lehet csinálni, egyetlen üvegnyi kis potionnel, le a kalappal. Na, akkor kezdjük is el, és megfőzünk egy... Nem tudom elolvasni, nagyon homályosan van írva. Hát... elolvasok majd később, hogyha megfőztük azt a potiont. Egyetlen egyet főzünk. Egyetlen egy potiont. Először is kell hozzá egy nether wart. Igazán, hogy a nether wartról lesz a következő Minecraft iskola is. Nem, még az nem. A következő Minecraft iskola az ércekről fog szólni. Igen, az ércek. A vasérc, az aranyérc, a gyémántérc, a smaragdérc. Akkor kell. Hát nem találom, amíg. Ja, itt van. Akkor még kell ez hozzá magma krém is. Akkor kell ez hozzá erjesztett pókszem. Rendes pókszem.
Jó, nem jó. Nem. Nem kellett, csak elég volt egy ezt a dinnyeszerűséget beletenni. Azzal nagyon hosszú. Ennyi. Ennyi az egész. És akkor valami piros, nem tudom mit fogunk megkapni, aztán a regeneráció. Na meglátjuk, hogy mi ez. Instant Health. Na, lepakolok azért az inventorimból, hát az elég idegesítő szokott lenni a videósoknál, egy pillanatot. Na hát azóta eltelt olyan 8 óra. És elfelejtettem, hogy én videózok. És jóformán azt is elfelejtettem, hogy a videóban hol tartok. Tudom, hogy valami potion-ös csináltam. Úgyhogy bocsássatok meg tudom, hogy elkezdtem lepakolni. Ezt a potion-t főztük. Akkor kell egy vizes üveg. Na, elég sok. Ebből kraftok egy csomó vizes üveget. Meg itt a víz. Akkor legyen elég. Nem fogom megcsinálni az összes potion-t, de azért csinálni párat. Mert erre mindenre nem lesz szükség. Na, akkor kell nether wart. Vagy erjesztett pókszem. Na hát akkor megnézzük, hogy melyiket csináljuk először. Creeper ugrál. Szerintem a legnehezebbet megcsináljuk. Ahhoz kell nether wart, aztán rendes, nem, hogy rendes, azt akartam a pókszem, de nem, mert magmakrém. Akkor abból már megkapjuk a fire resistance-t. Ahhoz hozzá kell adni erjesztett pókszemet és redstone-t. Elég hülyén hangzik, hogy azt, ami amúgy a kábelt helyettesíti, abból fogunk potion csinálni. Na. Csinálunk belőle 3-at. És akkor még nether wart először is. És csinálunk gyorsan egy time setet. Time set 5 millió. Ja, 5 milliót írtam. Ennyi. Azt szerintem az megfőtt. Nem ez. Magma krém. Egy felüljel resistance-t. Az erjesztett pókszemet és úgy a redstone.
Hát ez elég sokáig fog tartani. Erjesztett buksz, mind nem lehet. Megnézem. Na hát jól csináltam. Ezt kell hozzáadni pedig. Miért ez kell? Akkor ezt. Hát már próbáljuk fordítva. Így se jó. Na hát akkor. Hol kirakom? Oda én szerintem, mert főztünk 2 potit is. Ezt a 2 potit pedig kirakom ide a falra. Első videómban főztem ezt a 2 potit. Hát nem első, hanem az első olyan Minecraft iskolás részben, amiben nem a kezdőknek, hanem már az általános rutinos Minecraftosoknak csinálom ezt a részt. A következő Minecraft iskolát nem tudom, hogy mikorra fogom elkészíteni, de az az ércekről fog szólni, és ami utána következik, az pedig egy mod bemutató lesz már úgy hogy nektek, mert egy rész lesz a rutinos Minecraftosoknak, meg egy az, akik még nagyon az alapoknál járnak. Így fogom csinálni a részeket. Na még ma ez felkerül, a következő nem tudom mikor.